Kit keresel, fiam? Professzor Zekörit. És ki keresi őt? Hát én. Jó válasz! Gyere vele! Meséljél nekem! Milyen időből jöttél? Múltból? Vagy talán a jövőből? A múltból, de a jövő van veszélyben. Mi veszélyben van ez a gyönyörű jövő, mit megteremtettem? El akarják pusztítani az ön posztapokaliptikus jövőjét. Ez nem történhet meg! Hogy történik meg ez? Mesélj, fiam! A Pataki iskolában egy versenyt szerveznek, ahol az időutazást akarják felfedezni, és fel is fogják. Ez nem történhet meg! Vissza kell mennünk! A jövőbe! Professzor, a múltba. Előre kell mennünk a múltba! Embert is kell talán majd ölni, mert ahhoz az is elég lesz! Nem lesz ez se elég. Ez is kevés volna! Ez sem volna elég! Akkor már csak ami segíthet rajtunk! Ez az eszköz! De fordítva! Zögzse? Nem úgy fordítva, de idióta! Ez fordítva! Ezzel fogsz visszamenni! Elbuszítani a lázadók hordáját a Pataki kuka versenyen! És megakadályozván az idő kontinúmot! Járj szerencsével, fiam! És ne tétlenkedj! Köszönöm, professzor!